Sziasztok, én Crazy vagyok, és ez egy Adventure mapocska. 2012 eljön az apokalipszis. Kormány téged válaszol, hogy mentsen meg a világot, bla bla bla. Persze megkapod. Gyerünk, indulj, egy kis fegyverzetre, én ezt már kivettem. Egy csak regenerációt adja. Enchantolt alemát meg. Nekem nem tudtál volna, hogy mindezt kivittem. Jó kis mapocska. Imáj. Első kérdés. Cyrus, mi azért a legjobb a Minecraft? Állattenyésztés, redstone, vadászat. Hogy de mi? Fú, baszki. Második. Gyémánt és az obszidian mellett mi kell még a varázsasztalba? Papír, könyves polc, könyv. Jó. Oké. Értem. Melyik cég fejleszti a Minecraftot? Ja. Te Mojang. Ja, Mojang. Te direkt csinálod, ugye? Fú, de FPS-ák. FPS-es és átverekedem a Minecraftot, de most a legnehezebb. Jó. Értem. Persze, de azt hiszem, hogy olyan hülye vagyok. Azt hitted mi? Ennyire hülye az, nem vagyok. Ott egy chest. Valamelyik sírnál van egy láda. Beszorult a kriptával. Tudod, hogy félek az ilyentől, de direkt csinálod. Bárki is küldte ezt a mappot. Úgy nem letöltöttem, de nekem küldte. Gyerünk fel. Oké, itt akkor nagyon nem fuss, mert de hova? De hova fussak? Hát ez hülyeség. De hova fussak? Hopp. Futottam. Futok. Leugrottam. Köszönöm, hogy kitoltad a mappom. Ha tetszett, iratkozz fel ide. www.youtube.com. Hát, akkor ennyi lett. Köszönöm.